Az emberek azt gondolják, hogy egy egészséges étel elkészítése bonyolult és ritka hozzávalókat igényel. Én most egy egyszerű ételt szeretnék nektek bemutatni, hogy bebizonyítsam, hogy az egészséges táplálkozás lehet könnyű és egyszerűen elkészíthető mindennapi hozzávalókból is. Ennek az ételnek az összetevője a következők. Friss kacsacomb, néhány kicsit jobb napokat is megélt alma, krumpli, fokhagyma, fahéj, szegfűszeg és csillagánizs, só, bors és egy kis édesítő. Azt nem mondtam el, hogy ez milyen étel lesz. Ja, és a lényeg kimaradt, sült kacsacombot fogok készíteni almakompóttal és krumplipürével. Fontos szempont az is, hogy az ételeinket szezonális alapanyagokból készítsük el, és ősszel például erre nagyon jó alternatíva az alma. Ezt félreteszem, mert arra gondoltam, hogy előbb a kacsát beteszem a sütőbe, mert az is cél, hogy minél hamarabb elkészüljön, és azért a kacsának kell egy ilyen másfél óra a sütőben. Meg kell küzdeni érte, van, aki vadászik a húsért, van, aki pedig nem tudja kipontani. Szóval az egyetlen dolog, amit érdemes megtenni a kacsával, az az, hogy a bőrét egy picit beírdeljük egy éles késsel, de vigyázzunk arra, hogy a húst már ne. Ez azért fontos, mert a kacsa nagyon sok zsírt fog kiereszteni magából a sütőben. Minimális zsíradék kell csak a nagy tepsi aljára. Semmi más nem fogunk rárakni, csak sót és borsot, de azzal nem spórolunk. Szóval miután mindkét felét befűszereztem, rárakom a fokhagymákat. Ups. És a bőrös felével lefelé kezdem sütni, úgyhogy letakarom egy alufóliával. Most be fogom rakni 60 percre a sütőbe, és hogyha az idő letelt, akkor leveszem róla a fóliát, megfordítom, és utána még egy olyan 30-40 percig sütöm tovább, hogy pirosra süljön a bőre. Jöhet az almák felaprítása, miután bekerült a kacsa a sütőbe. Belerakom egy lábosba, hozzáadom a fűszereket, egy fél citromlevét, felöntöm annyi vízzel, ami éppen lepi, és ízlés szerint teszek bele édesítőt. Nálam ez most nem jön le a tetején. Eritrit és stevia keveréke, de bármilyen más édesítő is lehetséges, akár cukrot is rakhatsz bele, hogyha nincs problémád a cukoranyagcseréddel. És egy fedő alatt lassú tűzön buhára párolod. Ennyi az egész. Most megpucolom a krumplit, és akkor utána felteszem ezt is egy lábosban főni, és hogyha elkészült, akkor mutatom, hogy hogyan készítem én a krumplipürét. A krumpli megpuhult, közben én már leszűrtem, úgyhogy mutatom, hogy mit szoktam én belerakni a krumplipürébe. Az egyik, ami fontos hozzávalója, az a vaj, de hogyha valaki tejérzékeny, akkor nyugodtan lehet helyettesíteni, akár kókuszolajjal vagy gível. Teljesen jól működik azzal is, úgyhogy én most ezt bele fogom rakni. Megborsozom, és egy picit adok hozzá a főzővízéből a krumplinak. Ezzel gyakorlatilag a tejet teljes mértékben ki lehet váltani. Az eredeti francia recept az csak vaj és krumpli. Mondjuk ennél sokkal több vaj. A telített zsírsavak sem feltétlenül egészségesek, úgyhogy próbáljunk inkább csínyán bánni vele, de azért nyugodtan lehet az íze miatt egy keveset beletenni. Na, el is készült, és ezt még félreteszem, amíg a többi hozzávaló készül. Elkészült a kacsa, úgyhogy most kitálalom. Az elkészült krumplipüréből fogunk belehalmozni. Lehúzzuk. Jöhet rá egy szépen megsült kacsacomb. Az elkészült almakompót. Jöhet rá még egy-két megsült fokhagymagerezd. Íme elkészült az étel, így néz ki kitálalva. Ha szeretnétek, még egy kicsit feldobhatjátok friss csírákkal, vagy kiegészíthetitek még párolt zöldségekkel. Ez abszolút rátok van bízva, hogy mit adtok még hozzá. Remélem kipróbáljátok a receptet, és hogyha ízlet, írjátok meg kommentben.